Jó napot kívánok! Az RTL Klubtól jöttünk. 2011. 9. hó 20-a van, délután. A Tündérfürt utcai automosok. Egy ember, aki Amerikából jött, szól egy pár szót erről az egészről, és személyesen Arnold Schwarzeneggerrel találkozott. Parancsolj! Igen, Schwarzeneggerrel forgattuk a filmet, a Terminátor 4 vagy 5, a Pusztító az volt a címe. Igen. És azon a filmen én rajta vagyok, és úgy kezdődik a film, hogy embereket összegyűjti, igen, és elpusztítsa őket. De utána hogy kerültél ide Magyarországra? Hát száműztek onnan ezelőtt 15 éve. Igen. És el kellett jönnöm, el kellett hagynom Hollywoodot. De azért, mert de miért? Kisebbséghez tartoztál? Igen. Valami haragudtak rá, de a bőröd színe miatt. Fajgyűlölők voltak is. Fajgyűlölők voltak. Hogy cigán vagy. És azért? Menj el New Jerseyből, ne gyere vissza. Igen. Ott volt Sylvester Stallone, Van Damme, meg Mike Tyson. Mindenki ott volt. Svájc reggel. Igen. És melyik volt a legszimpatikusabb ezen a négy ember közül? Stallone. Stallone jó fej, igen. És sokszor járt Magyarországon is. Itt is találkoztatok? Vagy csak kint? Itt is. Bent a belvárosban, a nyugati Hilton szálloda. Igen. Most mivel foglalkozol itt Magyarországon? Meséld a karriered, meséld. Filmeztél esetleg itt is? Színész vagyok, igen. Színészkedtél itt is. És énekelni is tudsz? Na egy pár taktust, csak valamit. Hát mi jut most eszedbe? Így nem, hát tehát filmforgatás inkább a... Ja igen, az a profilod. Színészet a... Igen. Ilyen vígjátékok, meg ilyen... Igen. Másfajta filmek, ugye? Igen. Kemény kalandfilmek. Igen. Meg ilyen karattés filmeket forgatok. Igen. Na, és mi volt? Emberből, vagy hogy volt? Te egy ember voltál, és gépet raktak beléd? Vagy mi történt nem veled? Nem gépet, hanem el akartak pusztítani. Tehát volt egy ilyen présgép, ilyen nagy, és oda irányították az embereket, és akkor összepréselték őket. Igen. És azt mondták, hogy selejtek, meg ilyen. Film van erről az egészről. Igen. És jól érzed itt magad Magyarországon, vagy jobb volt kint? Hollywoodban jobb volt valamivel, mert nagyobb az infláció. Itt nem fogadtak be igazából. Hát innen is száműznek ugyan, de igen, nem most. Már szám is űztek, úgyhogy nem engedik meg, hogy házam legyen, ugye, meg kocsim. Igen. De hát a szállodában megyek. A csajokkal hogy állsz? Csajokkal? Megvannak a nők is. Játékgépezés? Hát pókerozok, az a hobbim. Pókerozol, az a hobbi. Pókerozás. És szoktál nyerni is, vagy csak? Nyerek is, hát általában. Általában nyersz, igen. Igen. És pár szót szólnál még esetlegesen arról, hogy mi a véleményed az itai politikai rendszerről? Hát, itteni politikai most az Orbán úr van, az Orbán Viktor nem úr van. Nem jó, mert nagyon sok a bűnöző, meg sok a bérgyilkosok vannak, összegyűjtik az embereket, listát készítenek, és megölik őket. Kicsit, nagyot, öreget, bént, megölnek. De a taxisok is benne vannak ebben, nem? Azok nincsenek benne, azok jó fiúk, azok segítenek az embereken, a bajba jutottakon. Igen. A rendőrök segítenek nekünk. Azok képezik ki őket. A bérgyilkosokat? A bérgyilkosokat, igen. Igen. Hallottam már erről. Meg ilyen homoszexuálisok vannak. Az mit jelent? Az mit jelent homoszexuális? Buzik. Ja, buzik, hát igen, az bocsánat. És hogy mondjam, a másik pedig az, hogy tehát miért segít a rendőr a gyilkosnak? Tehát igen. Cigányokat megöletteti. Tehát mindegy, hogy cigánő vagy férfi, tehát igen, ugyanúgy ember, csak más a vér, más a fajnő, tehát más a faja neki. Igen. És mi ölik meg őket? Hát ezt akartam igen kérdezni. Igen. Miért ölik meg? Ja. Hát erre nem tudok neked válaszolni, mert nekem most úgy még, amit mondasz, de utána fogunk járni. Nagyon szépen köszönöm az interjút, és köszönöm, hogy itt vagy nálunk ebben az országban. Nagyon vigyázz magadra. Ha kikerülsz esetleg Amerikába, ezt meséld el mindenkinek. Jó, rendben. Köszönöm szépen. Ennyi.